Az alábbi videóban bemutatom, hogy hogyan tudom megtekinteni az Egészségablak mobil applikációban az e-receptjeimet. Elsőként a mobiltelefonomon megkeresem az Egészségablak applikáció ikonját, rákoppintok. Megnyílik az Egészségablak applikáció. Az egyszerűsített belépést állítottam be korábban, ezért nem szükséges ügyfélkapus adategyeztetés a belépés során. Rákoppintok a belépés gombra. A telefonom ezután kéri az alapbeállításához tartozó belépési jelszót, mintát vagy más azonosítási kódot. Megjelenik az Egészségablak applikáció kezdőlap menüsora. Rákoppintok a receptek almenüre. Felül két megnyitható menüt találok. Az első a gyógyszermenü, itt találom a gyógyszerekről szóló e-recepteket. A második a GSE, itt találom a gyógyászati segédeszközökről, például a vércukor testcsíkokról szóló e-recepteket. A gyógyszermenüben az e-receptek egymás alatt sorakoznak. Felül látom az aktív recepteket, melyeknél egy nyitott felirat is szerepel. A recepteken szereplő gyógyszerek pontos nevét satírozott rész fedi. Az egyik nyitott e-recept jobb szélén látható nyílra koppintva nyitom meg az ehhez az e-recepthez tartozó adatokat. Minden fontos receptadat olvasható lesz. Ezek közül a legfontosabb adatok a következőek. Legfelül megjelenik az e-receptemhez tartozó egyedi receptazonosító vonalkód, ennek egy részét a videóban satírozás fedi. Minden e-recepthez külön vonalkód tartozik, tehát ez a kód teljesen egyedi, és segítségével a gyógyszertárban le tudják hívni vele az EEST-ből az ehhez tartozó e-receptemet. Az érvényesség ideje az az időtartam, ami alatt a receptemet kiválthatom. Lejjebb görgetek. A termék neve melletti I betűre koppintok. A kiszerelés a felírt gyógyszer kiszerelési egységét jelenti, a videóban satírozott rész fedi. A felírt mennyiség azt mutatja, hogy hány dobozzal írtak fel nekem ebből a gyógyszerből. A hatóanyag a felírt gyógyszer hatóanyagát, hatóanyagait írja le. A felírt termék, vagyis a gyógyszer adatait tartalmazó ablakot a jobb felső sarokban lévő X jelre koppintva bezárom. Az adagolás alatt láthatom, hogy hogyan kell alkalmaznom a gyógyszeremet. Többféle módon használhatom fel az Egészségablak applikációban levő receptjeim adatait. Első lehetőség. Kijegyzetelem az ott szereplő receptadatokat, a gyógyszer nevét, a recept érvényességi időtartamát, a gyógyszer kiszerelését, a felírt dobozok számát, a gyógyszer adagolását, a felírt gyógyszer jogcímét. Második lehetőség. Képernyőfotót készítek az egyedi receptazonosító vonalkódról. Ezeket az adatokat elküldhetem annak a személynek, akit a gyógyszerem kiváltására korábban megkértem, ha ő ezt a feladatot elvállalta, vagy ezekkel az adatokkal mehetek a gyógyszertárba kiváltani a gyógyszereimet. Harmadik lehetőség. A gyógyszereim kiváltásakor a gyógyszertárban betöltöm az Egészségablak mobil applikációt. Utána betöltöm a receptadataimat. Bemutatom a gyógyszerésznek az egyedi receptazonosító vonalkódot. A gyógyszerész beolvassa ezt a vonalkódot, és kiadhatja a gyógyszeremet. A képernyőfotó készítését és küldését egy másik videóban mutatom be. Most újra a korábban lekérdezett e-recept adatokat láthatom. Felül a balra mutató nyílra koppintok, így visszajutok a receptek almenübe. Az Egészségablak applikációt a többi applikációhoz hasonlóan be tudom zárni, és a telefonom újra szabadon tudom használni. Az e-receptjeimet az Egészségablak applikációban megtekintettem. Készen vagyok.